Grotte egy körülbelül 5200 fős település. Olaszországban, Szicíliában, Agrigento megyében található. Többször jártunk már itt a barátainknál, de húsvétkor most először. Invitálásukra megnéztük, ők hogyan ünnepelnek. Nagypénteken érkeztünk. A húsvéti ünnepség sorozat már csütörtökön elkezdődik itt. Lényegében napról napra eljátsszák, ami a Biblia szerint Jézussal történt. Mi péntek délután csatlakoztunk be az eseményekbe, amikor is Máriát a templomból átvitték a keresztre feszített Jézushoz, a Kálvária domb tetejére, szent énekeket kántálva közben. Jézus keresztre feszített testét már nagy csütörtökön elhozták ide. A hívők egy része ilyenkor mezitláb vagy cipő nélkül megy fel a Kálvária tetejére, hogy megnézzék Jézust. Este a település díszkivilágítása is mutatta számunkra, hogy itt ez az ünnep sokkal jelentőségteljesebb, mint a karácsony. Nálunk akkor világítják ki az utcákat, tereket ehhez hasonlóan. Az esti eseményre időben érkeztünk, még volt lehetőségünk megcsodálni a fényeket, megnézni az árusokat, később már annyira megtelt a település a látogatókkal, hogy egy gombostűt nehéz lett volna leejteni. Mivel nem minden városban van ilyen eseménysorozat húsvétkor, így a környékbeli településekről is idejönnek ünnepelni az emberek. A ceremónia a Kálvária domb tetejéről indult. Korhű ruhákba öltözött férfiak vezették fel a menetet, ahol is Jézust a keresztről levéve üvegkoporsóba helyezték, és Mária kíséretében nagyon lassú meneteléssel, fúvós zenekari kísérettel a templomba vitték. A megtett táv lassú sétával nagyságrendileg 10 perc lehetett, de a menet mindezt körülbelül 5-6 óra hossza alatt tette meg. Mindeközben helyi dialektussal és régi nyelvezettel sirató énekeket énekeltek férfi emberek a koporsó közelében. Hihetetlen lassan haladtak, hömpölygő tömeg vette körül a menetet, mi már nem vártuk meg a hajnalt, mire Jézust a templomba bevitték. A szombat eseménymentes volt. Vasárnap viszont Jézus feltámadásának ünnepén a település megtelt ismét. Mindenki elegáns ruhába öltözött, a hangulatot 2 fúvós zenekar alapozta meg, a központban az utca két végében helyezkedett el a 2 banda. Délkörnyékén a feltámadt Jézust kihozták a templomból, és az utca egyik végébe várakoztak vele. Ezt követően a gyászba öltözött Máriát is felvonultatták, ő az utca másik végébe várakozott.
történet lényege, amit eljátszottak, az volt, hogy Jézus és Mária több alkalommal is elhaladt egymás mellett, de nem ismerték meg a másikat. Mária valószínűleg szomorúságába és gyászába elmélyedve csak sokadik alkalommal eszmélt a felismerésre, hogy fiát, Jézust látja. Ezen boldog pillanat után örömünnep következett, tűzijáték, trikolor lövedékek örömének újongás vette kezdetét. A feltámadás ünnepének boldog pillanatai után Jézust és Máriát is visszavitték a templomba, és lassan a tömeg szétszélett. A családok összegyűlve együtt mentek ebédelni. Óriási élmény volt látni húsvét ünneplését így.